Készen állunk. Megfordult-e, Feri? Benned ebből lehet egy Nobel-díj is. Ki vagy te? Olyan csönd van így nélküled. És ez az, ami igazán fontos. Jackpot. Ismétlem jackpot. Akarsz látni valamit? Eddig kevesen látottál. Neked megmutatom. 2025 a rekordok éve volt. A nézettségi toplisták élére törtek a Nemzeti Filmintézet által támogatott alkotások. Taroltak a moziban, a televízióban, a streaming platformokon és a fesztiválokon is. Nem erre álmodtunk mindig. A 2024 végén bemutatott Hogyan tudnék élni nélküled című romantikus vígjáték nézőszáma átlépte az 1 milliót, ami 40 éve nem látott közönségsiker. Ez a bravúr legutóbb 1986-ban a Szerelem első vérig című filmnek sikerült. 2025 legnagyobb eredménye, hogy kiváló alkotások hatására visszatértek az emberek a moziba, és újra szeretik a magyar mozgóképet. A Hunyadi az év legnézettebb tévésorozata lett. Átlagosan 1 millióan látták az egyes epizódokat. A grandiózus alkotás világhódító útjára is elindult. A márciusi magyarországi premier óta további 10 országban mutatkozott be nagy sikerrel. Az NFI missziója a magyar filmek hazai és külföldi ismertségének és elismertségének a növelése. A 2025-ös év ebből a szempontból is kimagasló volt, hiszen soha nem látott nézőrekordok dőltek meg belföldön, és eddig soha nem látott szintre emelkedett a nemzetközi érdeklődés a magyar filmek iránt. Tudom, mi kell ide. Perspektívaváltás. A rendszerváltás óta nem volt olyan sikeres ifjúsági film sem, mint a januárban bemutatott Véletlenül írtam egy könyvet című alkotás. Több mint 160 000 nézték meg a hazai mozikban, és már rekordszámú, összesen 30 díjat nyert a nemzetközi fesztiválokon. Nekünk egyaránt fontos, hogy a közönség értékelje a filmjeinket, és a szakma értékelje a filmjeinket, tehát nagy nézettség legyen, fesztivál sikerek legyenek. Azt gondolom, hogy a 25-ös év mind a két célt szuperül teljesítette. Gratulálok. Kiemelkedően sok díjat nyertek a Nemzeti Filmintézet által támogatott filmek a nemzetközi fesztiválokon. Összesen több mint 50 elismerést vehettek át az alkotók. Egy jó. És ennyi. A rekorder Véletlenül írtam egy könyvet 20 idei díjával, a legrangosabb elismerést pedig Enyedi Ildikó Csendes barát című filmje kapta rögtön a világpremierjén, a Velencei Filmfesztiválon. Elnyerte a legjobb versenyfilmet megillető Fipreszky díjat, és másik 5 elismerést is elhozott. Az idei év ez teljesen kivételes volt ilyen szempontból, hiszen egy A-kategóriás fesztiválról, a Velencei Fesztiválon 2 magyar film is volt versenyben, amire Velencében soha nem volt erre példa korábban, és az a 2 film volt az Enyedi Ildikó Csendes barát, illetve a Nemes Lászlónak a Árvája. A magyar animációt Berlinben díjazták, ahonnan Balogh Mirján a Wish You Were Here című diplomafilmje elhozta a legjobb rövidfilmnek járó Kristálymedvét. A 130 éves mozi hazájában, Franciaországban Szabó István klasszikusai arattak hatalmas sikert. Az Oscar-díjas rendező tavasszal életműdíjat kapott a Filmkritikusok Nemzetközi Szövetségétől Cannes-ban. Ősszel pedig táblát avattak a tiszteletére a Lumière Intézet ikonikus falán Lyonban.
Magyarország díszvendégként vett részt a fesztivál filmvásárán a Nemzeti Filmintézet kezdeményezésére. A két rangos fesztiválon összesen 4 a Nemzeti Filmintézet szakemberei által felújított szabófilmet láthatott a nemzetközi közönség. A Napfényíze című alkotás felújított változatának Cannes-ban volt a világpremiérje. Az új és klasszikus magyar filmek hazai és nemzetközi sikerét a belföldi és külföldi filmértékesítésből származó bevétel is jól mutatja. Ez 2025-ben meghaladta az 1 milliárd forintot. Jackpot. Ismétlem jackpot. Lehetőséget kapsz tőlem, hogy indulj a Forma 1-ben. Made in Hungary. 2025-ben is világra szóló szakmai és közönség sikereket arattak a magyar szakemberek közreműködésével Magyarországon forgatott külföldi filmek és sorozatok, a mozikban, a streaming platformokon és a legfontosabb díjátadó gálákon egyaránt. They do not want us here. Who do you mean? The people here, they do not want us here. Jancsó Dávidot Oscar díjra jelölték a Brutalista című film vágásáért. A 3 Oscar, 4 BAFTA és 3 Golden Globe díjat nyert alkotás társproducere Petrányi Viktória volt. A film analóg nyersanyagát az NFI Filmlaborban hívták elő, és a pozitív kópiák is nálunk készültek. Televíziós Oscart, vagyis Emmy-díjat nyert világítás kategóriában a magyar szakemberekkel, köztük ifjabb Bánrévi Gábor Boszkó fővilágosító közreműködésével készült Hitler és a nácik, a Gonosz a vádlottak padján című Netflix minisorozat. Never do that in my person again. 2026-ban pedig jönnek az újabb Made in Hungary premierek, hiszen a nemzetközi gyártókat és világsztárokat 2025-ben is sok-sok magasan képzett magyar filmes szakember segítette. Magyarország pedig továbbra is Európa egyik legkeresettebb filmgyártóvá. Kemény volt, tudom, mint a gyémánt. Megnyitottuk új stúdióinkat Fóton. A 4 éven át tartó beruházás eredményeként 10 000 négyzetméternyi új műterem és 22 000 négyzetméternyi produkciós és egyéb kiszolgáló helyiség épült. Ugyanakkor a Fóti bázis korábbi létesítményei is megújultak. Egy grandiózus infrastruktúra jött létre 22 000 négyzetméteren. Azt hiszem, hogy méltán büszkék lehetünk erre a beruházásra. Az új stúdiókomplexumot januárban egy látványos megnyitó keretében Orbán Viktor miniszterelnök adta át a filmeseknek. A beruházás puszta méretei fantasztikusak. 42 milliárdos projektbe vágtuk a fejszénket, ez minden idők legnagyobb állami stúdiófejlesztése. A megnyitó után néhány nappal szinte a teljes Fóti bázist birtokba vette egy hollywoodi szuperprodukció, a Dűne harmadik részének stábja. A Timothée Chalamet és Zendaya főszereplésével készülő filmeposz alkotói az év végén fejezték be a forgatást az NFI stúdiókban. Az NFI és Magyarország számára azt gondolom, hogy büszkeséggel tölthet el minket, hogy ezt a produkciót, ezt nálunk forgatták. Látványosan megújult a Nemzeti Filmintézet jelmeztára is Fóton. 2000 négyzetméternyi épületben kapott helyet a jelmezter, plusz még itt nem számolom most a galériának a területét. Tehát így nagyon rendezetten és jól elkülönítve tudjuk bemutatni, illetve ott tárolni ezeket a több mint 130 000 darabos jelmeztári készletünket. A korhű jelmezek és kiegészítők forgatásokra, színházi előadásokhoz, vagy bármilyen különleges eseményre bárki által kölcsönözhetők. A kínálat az NFI jelmeztár új honlapján keresztül online is felfedezhető. Oscar nevezett film, Velencében díjazott alkotás és nézettségi rekorder TV sorozat utómunkáján is dolgoztak az NFI Filmlaborban 2025-ben. Az NFI Filmlabor 2025-ös projektjei közül kiemelném az Árvát, Nemes Jeles László új filmjét, illetve a Csendes barát Enyedi Ildikó filmje is részben nálunk készült,
valamint a Hunyadi sorozatnak a VFX munkáinak egy jó nagy része. Mesélj még apámról. Lágerbe vitték. Nemes Jeles László Árva című filmjének teljes analóg és digitális utómunkája az NFI Filmlaborban zajlott. Enyedi Ildikó Csendes barát című alkotásához pedig több mint 19 000 méter filmet hívtak elő, és a mozivetítésre és televíziós sugárzásra alkalmas fájlokat gyártották a szakembereink. A Hunyadi sorozat utómunkája során a legmodernebb technológiát alkalmazták a Filmlabor VFX specialistái. Több mint 160 jelenetben digitális trükkök százaival járultak hozzá a sorozat kiemelkedő nemzetközi színvonalához. Hova indultatok ebben az egészségtelen időben? A 2025-ös évben az NFI Filmlaborban az új filmek mellett a filmrestaurálási tevékenységünket is ki kell, hogy emeljük, hiszen rekordmennyiségű filmet restauráltak a munkatársaink idén. 2025-ben 26 film, egészestés film restaurálása készült el. Ez csak technika. Modernizálódás van. Álom, álom, édes álom, szállj a csendes föld felé. Magyarország volt az Annecy Nemzetközi Animációs Filmfesztivál díszvendége júniusban. Az egyhetes rendezvénysorozat a Nemzeti Filmintézet kezdeményezésére a 111 éves magyar animáció előtt tisztelgett. Látványos programelemekkel, a gazdag animációs filmörökségünk felvillantásával csaknem 200 magyar alkotó és szakember részvételével mutatkozott be a magyar animációs ipar. A stúdiók, az iskolák és a legnagyobb tehetségek, valamint a jövő formátumai. Az is nagyon fontos, hogy az Annecy Animációs Filmfesztivál az nem csak egy fesztivál, hanem egy vásár is. Tehát nem csak láthatóságot biztosítunk a magyar animációs iparnak, hanem üzleti lehetőségeket is. És ez már jól látható volt az Annecy Filmfesztivál után, hogy mennyire sok szervizmunka és mennyire sok koprodukciós megkeresés is érkezett, és ezzel hosszú távon fenntarthatóvá tudjuk tenni az animációs ipart, hiszen a nemzetközi és az európai stúdiók is nagyon komoly partnert látnak a magyar animációs stúdiókban. A Magyar Díszvendégség programhoz kapcsolódva elindult a Hanimation.com, az első angol nyelvű szakmai weboldal és adatbázis a hazai animációiparról. Megjelent a Hanimation magazin, továbbá elkészült az iparág sokszínűségét bemutató videó is 24 hazai stúdió 75 alkotásából a magyar táncok dallamára. This was a dramatic pause. A Nemzeti Filmintézet 2025-ben is a magyar mozgóképipar motorja volt. Kiemelkedően sok mozifilm és televíziós alkotás elkészítését támogattuk. Mozifilmeknél 13 játékfilmet támogattunk, ez egy viszonylag nagy szám, televíziós alkotások közül pedig 13 tévéfilmet vagy dramatizált televíziós filmet, filmsorozatot tudtunk támogatni. Ennek köszönhetően 2026-ban érkezik például a Hogyan tudnék élni nélküled második része, és jön Dobókata, még egy kívánság című vígjátéka is a hunyadi címszereplő Kádár Gellért főszereplésével. 2025-ben is kiemelt figyelmet kaptak a pályakezdő filmesek. 3 első filmes támogatott alkotás forgatása zajlott le, másik 3 támogatást kapott a gyártáshoz. A 10. inkubátor programra pedig több mint fél száz pályázat érkezett. Ezek közül az őszi Pitch Fórum zsűrije és közönsége 5 filmtervet választott ki. A nyertes forgatókönyveket a Nemzeti Filmintézet támogatásával fejleszthetik tovább a pályakezdő alkotók. Hadd szóljon! 2025-ben 11 NFI támogatott film premierje volt a mozikban. Ezekre összesen több mint 1 millió jegyet váltottak.
A magyar nyelvű televíziós csatornákon pedig 37 NFI támogatott filmet és sorozatot mutattak be. Rengeteg olyan film készül az NFI támogatásával, akár dokumentumfilm, ismeretterjesztő film, vagy tévéfilm, tévésorozat, és még animációs filmek, filmsorozatok is, amelyek a televízióban kerülnek bemutatásra. Nem csak az országos televíziók csatornáin láthatók ezek az alkotások, hanem a helyi vagy körzeti televíziókon is megtekinthetik a nézők ezeket az alkotásokat. Hallod? Ez zene. Zene ilyenkor? Mikor lehet? Nem hisztéria, Asztória! A 125 éves magyar film kincseinek megőrzéséért és a filmes kulturális örökség ápolásáért 2025-ben is kiemelkedően sokat tett a Nemzeti Filmintézet, itthon és külföldön egyaránt. 8 évvel azután, hogy elindítottuk a Nemzeti Filmdigitalizációs és Filmrestaurálási Programot, büszkén számolhatunk be arról, hogy 360 magyar film került felújításra, teljes körű restaurálásra, és a kor elvárásainak megfelelően megosztásra a magyar és a nemzetközi közönség számára. Oktatási programunk, a Klassz program bekapcsolódott a Filmed elnevezésű nemzetközi projektbe. Ebben 6 ország szakemberei olyan filmes oktatási módszertanokat és segédanyagokat dolgoznak ki, amelyek mentén a pedagógusok a klasszikus filmek segítségével taníthatnak különböző tantárgyakat. A klassznapok diákvetítésein pedig idén is több mint 17 000 tanuló ismerhetett meg magyar filmklasszikusokat. Tavasszal nagy sikerrel tartottuk meg az első nemzetközi mozigépész workshopot. A 2 napos továbbképzés célja az volt, hogy a szakemberek tapasztalatot szerezzenek a 35 mm-es filmvetítés terén, és így minél több moziban vetíthessenek ismét 35 mm-es kópiákat. Portugáliából, Szlovákiából, Romániából, Erdélyből érkeztek külföldi vendégek, és Magyarországról természetesen. Óriási siker hónapról hónapra a Ma 100 éve című sorozatunk, amelyet épp egy éve indítottunk el. A filmhíradókból készült összefoglalók mellett 2 dokumentumfilmet is publikáltunk. Márciusban a Nemzeti Színház Blaha Lujza téri épületének 60 évvel ezelőtti felrobbantásáról, decemberben pedig a Magyar Rádió történetének 100 évvel ezelőtti kezdeteiről. Az NFI gondozásában megjelent Janovics Jenő, a kolozsvári filmgyártás megteremtője című album pedig rangos elismerést kapott. Alkotói Kuruc Márton és Zágoni Bálint az ismeretterjesztő kategória Szép Magyar Könyvdíját vehették át júniusban. ...2025-ben is szerteágazó pályázati és képzési rendszerrel segítettük a jelen és a jövő filmeseit. A pályaorientációtól a tematikus táborokon át a szakmai képzések támogatásáig. 2025 őszén 9 szakmában indítottunk támogatott képzést, több mint 90 millió forintot áldozott erre az NFI. 148 gyakornok elhelyezkedését is segítettük a filmes szakmában, egy új pályázattal pedig külföldi szakmai workshopokon való részvétel lehetőségét teremtettük meg. 5 hónap alatt 11 főt támogattunk, 8,5 millió forinttal. Az NFI képzési igazgatóság Fast Forward programja keretében 12 előadást, workshopot és mesterkurzust szerveztünk. Az idei programokon csaknem 450-en vettek részt. Az idei évben sikerült bemutatnunk új témákat is, ilyen például az animációs IT, vagy akár a mentális egészség fontossága a filmes szakmában. Évről évre hatalmas sikert aratnak a különböző korosztályoknak, diákoknak, filmeseknek és pedagógusoknak szervezett tematikus táboraink, amelyekben összesen 84-en voltak. Újdonságként a tavaszi szünetben a 11 és 14 éves korosztályt vártuk filmes Falka táborunkba. Ennek a tábornak az a célja egyrészt, hogy csapatban megtanuljanak dolgozni a gyerekek. A tábor része egy kutya, egy kutyával való együttműködés is, ezért is lett a neve Filmes Falka. A
A Nemzeti Filmintézet elkötelezett a fenntartható, zöld filmgyártás iránt. Speciális pályázati lehetőséggel támogatjuk a jó gyakorlatok bevezetését azért, hogy a hazai filmgyártás káros környezeti hatásait csökkentsük. Ugyanakkor fontosnak tartjuk a filmforgatásokon közreműködő állatok jólétét is, ezért az Európai Nemzeti Filmintézetek közül elsőként írtunk alá megállapodást az állatszereplők jólétéért küzdő nemzetközi szervezettel, a Global Human Society-vel. Éves lett a Filmió, a magyar filmek otthona. A Nemzeti Filmintézet streaming platformján kezdetben 250 filmből állt a kínálat. Ma már csaknem 1200 alkotás érhető el, az időtálló és felejthetetlen klasszikusoktól a legújabb magyar filmekig és sorozatokig. Mindenképpen van okunk büszkének lenni a Filmióval kapcsolatban, hiszen Európában talán ez az egyetlen olyan platform, ahol a nemzeti filmkincs és a kortárs alkotásoknak a nagy része is megtalálható. Megajándékozunk kedvenc magyar filmjeiddel! A hetente egy-egy kortárs és klasszikus magyar filmmel bővülő kínálatból 2025-ben is számos alkotást tettünk ingyenesen elérhetővé. Februárban a Jókai Emlékév, áprilisban a Magyar Filmnapja, júniusban a Filmió Fesztivál, szeptemberben a Klasszikus Filmmaraton, valamint decemberben a Filmió Nagykarácsony elnevezésű akciók keretében. Én úgy gondolom, hogy egy széles körnek tudunk ajánlani egy érdekes filmkínálatot, ahol a fiataloktól kezdve az idősebbek is megtalálják azokat az alkotásokat, amelyek érdeklik őket. Üdv az új tagoknak! A Filmió ráadásul nem csak egy streaming platform. A 125 településen, illetve 28 hazai és határon túli felsőoktatási intézményben működő Filmió filmklubok több mint 30 000 embernek nyújtottak közösségi filmélményt 2025-ben is. Engem fog szórakoztatni? Ja. Filmió, a magyar filmek otthona. Menjünk moziba és nézzünk magyar filmeket. Teltházas vetítésekkel zajlottak a Nemzeti Filmintézet támogatásával és az NFI szervezésében megvalósult filmfesztiválok. A Mozgó Magyar Mozgókép Fesztivál a magyar filmes szakma mellett több ezer nézőt vonzott júniusban Veszprémbe, Balatonalmádiba és Balatonfüredre, ahol átadtuk a Magyar Filmakadémia életműdíjait, és 22 kategóriában osztottuk ki a Magyar Mozgókép díjakat a legjobb magyar filmek alkotóinak. Gratulálok! Legjobb rendező, legjobb producer, legjobb film! Külföldi sztárparádét hozott a 8. Budapesti Klasszikus Filmmaraton. A jelenleg Európa harmadik legrangosabb klasszikus filmfesztiváljaként jegyzett BKFM díszvendége David Cronenberg, Etom Egoyan, Robert Lantos és Szabó István volt. Joe Eszterház pedig videóüzenetet küldött. Hello, I'm Joe Eszterház. Welcome to the festival. And have a lot of fun. A fesztiválra több mint 100 szakmai vendég, köztük Thierry Frémaux, a Cannes Filmfesztivál művészeti igazgatója fogadta el a BKFM meghívását. A csaknem 20 000 néző pedig több mint 120 vetítésen, számos közönségtalálkozón, valamint családi és szakmai programokon vehetett részt. A Nemzeti Filmintézetnél a filmipar fejlesztése mellett nagyon sokat dolgozunk azon, hogy közelebb hozzuk a magyar filmeket és filmeseket a közönséghez. Ezt a célt szolgálják azok a fesztiválok, amelyeket vagy támogatunk, vagy éppen mi magunk szervezünk, és ezt a célt szolgálja az a nagyon sokrétű kommunikációs és marketing tevékenység, amelyet folytatunk. Ez a Schwenk, a Nemzeti Filmintézet podcastje. 2025-ben ennek jegyében indítottuk el a Schwenk podcast sorozatot. Megújult közösségi média felületeinken, számos rendezvényen, illetve a magyar és a külföldi médiában egyaránt intenzíven kommunikáltuk a magyar film hazai és nemzetközi sikereit. Jó reggel! Mert 2025-ben is van mire büszkének lennünk. Hogyan tudnék élni nélküled? 40 éve nem látott közönség siker. Nem erről álmodtunk mindig. 2025 legnézettebb tévésorozata. A Hunyadi, a nézettségi toplisták élére tört. Győztél. A Csendes Barát, fesztivál és közönség siker világszerte. Ez bizony Mester 3-as. Már öcsé, nem vagy semmi.
Nézz magyar filmeket 2026-ban is!